A mezőköves zsúri második csapata részt vesz a Borsodabaui Zemplén megyei első osztályú felnőtt bajnokság küzdelmeiben a 2018-2019-es idényben. László István, a klub utánpótlás koordinátora elmondta, régi terv volt, hogy a 19 év alatti fiatalokat a fejlődésük érdekében a felnőtt bajnokságban indítsák. Hozzátette, nagyon örül annak, hogy Tálai András elnök és a vezetőség a csapat elindítása mellett döntött, ugyanis az első osztályú kluboknak van lehetőségük második csapatot indítani. Azt gondolom, hogy fél év múlva nagyon-nagyon sokat fognak ezek a fiúk fejlődni, láthatóan felnőttek között játszani, ez az első forduló alapján is egy teljesen más dolog, egy gyorsabb játék, gyorsabb gondolkodás, nagyon bízom benne, hogy beváltja a reményeinket. A szakember elmondta, hogy a csapatban a 2000-es, 2001-es és 2002-es születésűek közül a legjobbak kaphatnak lehetőséget, emellett azok a játékosok is szerepelhetnek, akiket Kuttor Attila vezetőedző nem tud az adott hétvégén az első csapat keretébe nevezni, vagy éppen egy sérülés után térnek vissza. Az első csapat játékosainak is egy nagyszerű lehetőség ez. Hát remélem, hogy úgy fogják gondolni, hogy mérkőzés szituációkba fognak játszani, és örömmel jönnek vissza, mert azt gondolom, hogy ez is kell ahhoz, hogy formába lendüljenek. Egy mérkőzés szituációkat soha nem lehet edzésen szinte elérni, úgyhogy bízom benne, hogy jók lesznek a benyomásaink. Labdarúgóink a bajnoki nyitófordulóban Mádon léptek pályára augusztus 11-én, ahol gólgazdag mérkőzést játszottak. Az első mérkőzés, ez a 4-4-es mádi kirándulás, ez is azt mutatta, hogy igenis a fiataljaink még egy mérkőzésen belül egy-egy fél időt is másképpen játszanak. Az elsőben még egy picit meg voltak illetődve, aztán a másodikban már nagyon szép dolgokat csináltak. László István kiemelte, hogy a csapatot Horváth Gábor személyében egy A-licenszes szakember irányítja, a keret összeállítása is az ő feladata. László István a csapat célkitűzéseiről is beszélt. Természetesen minden mérkőzésre úgy megyünk ki, hogy szeretnénk minél többet kihozni a mérkőzésekből, de azért ebben a korban lévő játékosok voltak olyan fiúk, akik még 17. életévüket sem töltötték be a mérkőzés napján. Tehát ez azért benne van az, hogy ez kicsit hullámzó a teljesítmény hétről hétre. De én úgy gondolom, hogy a fő cél az, hogy ők fejlődjenek, de ha ezek győzelmekkel történnek, az természetesen nagyszerű dolog lesz. A szakember véleménye szerint az NB3-as bajnokság még komolyabb lehetőséget jelentene számukra, hiszen a fiatalok még magasabb szinten tudnának bekapcsolódni a felnőtt labdarúgásba. Egyelőre azonban a legfontosabb cél az, hogy a fiatalok fejlődjenek, és a visszajátszó játékosok minél gyorsabban formába lendüljenek. Csapatunk az első hazai összecsapást augusztus 17-én játszotta le a Városi Stadionban, amikor is a Bükzsérc érkezett Mezőkövesdre. A mérkőzésen 1-0-ás bükzsérci siker született. A többi hazai találkozónak a tervek szerint a tűzoltópályán kialakított sportcentrum ad majd otthont.